Jó, szerintem. Negyedét fogja. Na, Vikno? Aha. Föltoljuk egyet? Harmadik. Föltoljuk. Föltolhatjuk végül is. Itt van készen. Hol van a harmadik? Tessék. Szenter. Most félred oda be, azt nem tudom. Micsoda kicsi hely. De nincs is. Még van ott hely valamennyi. Kisebb a helytárs. Ezt hogy fogod oda menni? Hát az érdekes játszom azt, amit te föl fogsz ide majd rakni valahogy nagy nehezen. Zsíros táska, azt mondod? Ezt lehet, hogy hátulról kell majd valami kalapáccsal ütni, vagy valami. Menjünk az emberek, nagyon késő van. Jó, menjünk haza. Nem szóltam. De nagyon késő.